Ciao! Van egy van sok ugye kajás kihívás neten, kitaláltunk egy sajátot, kajás pöttyöst megenni. Anyém te egy csak ismer, csak ez volt itthon. Ugyanakkora. Csak hogy tudjátok, már kicsit fel van bontva, mert ugye 10 másodperc lett ezt a szart kibontani, hát ez metszólók, lehet, hogy kibontsuk konkrétan. Akkor szerintem Bazd meg a kurva élet! Jó, Nem baj, egybe maradt. Egybe van az oldal. ennyi az nice. Na. És akkor szerintem. Három. Kettő. When I was young. 32 másodperc. 32 másodperc.